Az Észre Magyarország az országban először megnyitott az első márkaboltját itt Miskolcon, és ebben nagyon büszkék vagyunk, hogy egy ilyen esztétikus, szép szaküzlettel tudunk végre a vásárlóknak egy teljes termékpalettát megmutatni. Elsősorban az notebookokra fókuszáltunk, mivel termékpalettánkon ezek vannak a legnagyobb számban, de monitorokat és projektorokat is be fogunk mutatni a vásárlóknak. Mindenképpen egy különleges üzletet szeretünk volna létrehozni, azzal, hogy megcéloztuk Magyarország piacvezető notebookgyártóját, Európa piacvezető notebookgyártóját, azzal az ötletünkkel, hogy egy márkaboltot nyitnánk. Ezzel akkora újdonságot hoztunk létre, ami Magyarországon még nincsen. Európában néhány darab van. Szerettük volna ugyanazt a minőséget, ugyanazt a színvonalat, készletet tartani, mint a külföldi üzletekben, és én úgy gondolom, ez teljes mértékben megvalósult. Azok az ügyfelek, akik ide látogatnak, azok kimagasló választékot, árakat látnak, szakértőket, akik segítenek választani, mindenképpen egy megfelelő minőséget.